Na, hello! Üdvözlök mindenki, sziasztok, skacok! A mai napon megmutatom nektek, igaz, hogy késtem, de megmutatom nektek, hogy ez mi. Hát igazából a címéből látjátok, Paint Brawl lesz a Brawl Stars-ban, és ugye ez ugye az új season témája, nagyon jó. Ez itt jön Hank. Nem szabad graffitizni. Mi a szar? Na, jön Klesz meg Otis is. De jó! Jellyfish Sandy. Otis! Paint Brawl. Starts now! És itt az utolsó képkocka, ez nagyon furcsa. Ezt nézzétek. Megállítom, várjatok. Itt van. Ez mire hasonlít? Várok egy picit. Hát nem a SpongeBobra? Hát nem a SpongeBobra hasonlít? Szerintem arra. Ez valami brutálisan jó, hogy megjelenik a SpongeBob, és itt amúgy erről a posztról láttam egy kielemzést. 1 másodpercig láthatjuk, és olyan jó érzés látni. SpongeBob lesz a Brawl Stars-ban. És hát akkor elhoztam nektek, itt van a kielemzés, látszik ugye minden. Amúgy erre én elsőnek nem jöttem rá, amikor elsőnek néztem. És itt van a kielemzett kép, amit egy Reddit felhasználó csinált, ugye hát beszúrtam a nevét oda az elején.